Bár az eredeti terv a Huei császárváros volt, szerencsére nem csak ez fért bele ebbe a különleges napba. Elindultunk a felfedező útra, persze másik ember jött, aki az autót vezeti, mint akivel meg volt beszélve, de hát ha tudja az úti tervet, akkor igazából lényegtelen. Úgyhogy majd meglátjuk, hogy tudja-e. Danangból indultunk Hue felé, de nem az alagutat választottuk, hanem a híres Hai-Wan Pass-t, amit sokan Vietnám egyik legszebb útjának tartanak. Kanyargós, ködös szerpentinekkel teli út vezetett Huéba, amely a császári főváros volt több mint 100 évig, úgyhogy nem volt kérdés, hogy meg akarom nézni. Hát drónozni nem fogok, mert mindenhol katonák vannak most valamiért, úgyhogy nem biztos, hogy bevállalom, meg úgy látom, hogy térfigyelő is van gazdagon mindenhol, úgyhogy lehet, hogy jobb a békesség alapon most itt nem fogok felszállni. Itt simán el lehet tölteni akár 4-5 órát is, ha az ember mindent megnéz. De nekem most nincs ennyi időm, úgyhogy én most csak a főbb dolgokat néztem meg, és még meg akarok nézni egy-két sírt, ha meg lehet. Következő megállónk Hue egyik legszebb császári sírja volt. Már kívülről is egészen más hangulata volt, mint bárminek, amit addig Vietnámban láttunk. Bent szóltak, hogy itt nem lehet videózni, miután elmagyaráztam, hogy vaku nélkül veszek fel néhány rövid snittet, végül nem volt belőle probléma. A rengeteg mozaik, a sárkányok és a díszítések miatt szinte minden részletet érdemes közelről is megnézni. A következő helyszínről rengeteg videót láttam már, de nem voltam benne biztos, hogy sikerül majd bejutni és megnézni. Végül sikerült? Itt olyannyira kiépült a turizmus erre a hivatalosan nem látogatható helyre, hogy biciklit lehet bérelni 30 000 dongért, és akkor ezzel a biciklivel lehet bemenni. Szóval a többi videóval ellentétben, ahol ide bekommandóznak, nyilván a bicikliért fizetsz egyet, aztán utána bejössz és mehetsz szabadon. Lenyűgöző volt látni ezt a vasbeton monstrumot, és azt is, hogy a természet hogyan kezdi visszavenni a területet.
Itt még azt hittem, ez volt a nap legérdekesebb helye. Le kellett adni ott a büfénél a bringát, és mondom a csávónak, hogy jó, de valahogy ki kéne jutnom. Ó, kivisz a biztonságőr, és kiadott, úgyhogy tök jó. Sofőröm is megvan még, úgyhogy megyek a kocsihoz, aztán irány tovább. Sofőrömmel megálltunk enni, és ez volt az első eset, hogy étteremben ettem Vietnámban. Ahogy haladtunk a következő helyszínre, akkor láttam, hogy mindent füst borít, mivel a helyiek földgyújtogatják a rizsföldeket. Le van zárva az út közben, úgyhogy a sofőr csak itt odébb tudott megállni. De úgy tűnik, hogy ő se látta még soha ezt a helyet, mert amikor megállt, akkor meglátta, és azt mondta, hogy wow. És kérdeztem, hogy nem voltál még itt? Azt mondta, hogy nem. Úgyhogy most a turista mutat a helyinek egy új helyet, úgy tűnik. Ilyen helyet korábban én még sehol nem láttam. Ezt a helyet sokan csak úgy hívják, hogy a szellemek városa. Az itt található sírhelyek vagy kripták gyakorlatilag többe kerülnek, mint Vietnámban egy lakás. Általában külföldön dolgozó vagy élő rokonok küldik haza a családnak a pénzt, és egyfajta versengés alakult ki, hogy kinek van szebb, nagyobb és díszesebb kripta építve ide. Furcsa érzés volt itt sétálni. Egyfelől gyönyörű, másfelől egy kicsit hátborzongató. Hazafelé még megálltunk egy helyen, ami elsőre nem is tűnt különösebben érdekesnek. Viszont végül nagyon megörültem, hogy megálltunk ezen a helyen, mert élőben láthattam, ahogy földolgozzák az osztrigát a tenyésztők. A nap végére teljesen kimerültem, úgyhogy már csak hazafelé vettük az irányt, de visszafele már az alagúton keresztül mentünk.